Talán nem mondok újat, ha azt mondom, hogy a rendszer, amiben élünk, igazságtalan, fenntarthatatlan és instabil. És persze a lakbér is átkozottul drága. Once again, why? You said it, the rent is too damn high. Látszólag nincs menekvés. De mit szólnál, ha azt mondanám, hogy nem kell így lennie? Nem kell betegesen függenünk a növekedéstől, ami olyan környezeti katasztrófákhoz vezet, amik az életünkbe kerülhetnek. Növekedhetne, vagy csökkenhetne a gazdaságunk a környezetünk tűrőképességén belül, anélkül, hogy rosszul járnánk. Nem kell félnünk a hosszú távú munkanélküliségtől és elszegényedéstől. Nem kell látástól Mikulásig dolgoznunk, hanem azt és annyit dolgozhatunk, amit és amennyit jónak látunk. A megoldás már most a kezünkben van. Ezt a csatornát azért hoztam létre, hogy informatív és remélhetőleg szórakoztató videókban mutassak be egy régi új, méltatlanul elfeledett politikai, gazdasági irányzatot, ami megmagyarázza és megoldja az éppen összeomlóban lévő életünket. Vágjunk bele! A levegő, amit belélegzünk, a természet ajándéka. Az életben maradásunkhoz elengedhetetlen, és mindenki számára elérhető függetlenül attól, hogy kicsoda. A levegő ezen tulajdonságai miatt ma mindenkié és senkié, hiszen nem emberek hozták létre, viszont mindenkinek kell, és sajnos ennek ellenére szennyezik. Ezeken a kijelentéseken nem csodálkozik el senki, mégis ugyanezt a logikát ma nem alkalmazzuk a lábunk alatt lévő földre. A föld és a természet ajándéka az életben maradáshoz elengedhetetlen. Nem emberek hozták létre a földet, mégis az elérhetőségéből kizárjuk egymást, területeket birtoklunk. A föld közgazdaságilag olyan, mint a levegő, mégis adjuk és vesszük egyre drágábban és drágábban. Ilyen és ehhez hasonló gondolatmenetek vezettek a francia fiziokraták, majd később az amerikai publicista és közgazdász Henry George felismeréseihez, amiket összesítve geoizmusnak nevezünk. A geoizmus ideológiájának megértéséhez hadd mondjak két állítást, amivel biztosan egyet tudsz érteni. 1. Az emberek nem szeretnek adózni. 2. Ha már muszáj adóznunk, és választhatnánk kiérdemelt vagy nem kiérdemelt jövedelmek adóztatása között, akkor szívesebben mennénk rá a nem kiérdemeltekre. Természetesen ekkor jogosan merülhet fel benned a kérdés, hogy mi alapján mondjuk, hogy egy jövedelem nem kiérdemelt. Ha egy folyón hajóznál, és azon valaki keresztbe felhúzna egy láncot, hogy pénzt kérjen az áthajózásért, akkor remélem ez felzaklatja az igazságérzetedet. A vízi utakat vámoló földesúr a középkorban egy rahedli pénzt keresett, de biztosan szerint sem érdemelte ki a jövedelmét. A folyón áthúzott lánchoz hasonlóak természetükben a kerítések és a falak. Bármit szeretnél csinálni, de tényleg bármit, ahhoz helyre van szükséged. Ha ennél, innál, dolgoznál, aludnál, vagy akár csak kakilnál, ahhoz mind szükséged van fizikai térre. Szó szerint kell valahol lenned. De mégis bajba kerülhetsz, ha nem a megfelelő helyen, akár magánbirtokon, akár közterületen végzed el ezeket a kis és nagy dolgokat. És ha nincsen saját otthonod a dolgot közelében, akkor bizony választhatsz, hogy vagy utazással töltöd életed jelentős részét, vagy valaki másnak fizetsz komoly lakbéreket, hogy egy olyan közeli helyen lehess, aminek az értékét nem az illető hozta létre. Gondolj csak bele, tényleg nem ő hozta létre a hely értékét. Egy lakást azért bérelnél, mert jó helyen van. Miért jó egy hely? Közutak, kórházak, iskolák, menő munkahelyek és egyéb jó dolgok közelsége miatt. Elhelyezkedés, elhelyezkedés, elhelyezkedés. De a lakásod köré a város nem a főbérlőd építette. A természet ajándékai, például a föld, a geoista filozófia szerint mindenkit egyenlő joggal megilletnek. A lakhatás és a helybirtoklás jogát támogatja a geoizmus, de felismeri, hogy az utóbbi sokkal több egy egyszerű jognál. Kiváltság. Ha van saját otthonod, szuper, jó neked, de tudd, hogy ameddig helyet birtokolsz, addig más nem élhet vagy dolgozhat a te otthonodban.
a közös és kevés kincsüknek a használatából kizártál másokat. A geoisták a ma megszokott 2 helyett 3 termelési tényezőről beszélnek, amiket a következőképpen definiálnak. Vannak a természeti erőforrások. Minden, amit nem ember hozott közvetlenül létre. Ilyen a lábunk alatt heverő föld, a vizeink, a légkörünk. Ide tartozik még jó pár hasonló természetű dolog is, amiről lesznek külön videó. Az ilyen javak utáni bevételeket járadéknak nevezik a geoisták. Ezek után pénzt kapni nem számít kiérdemelt jövedelemnek a geoizmusban. Van a tőke. A geoista értelemben vett tőke olyan termék, amit emberek hoztak létre a termelés segítésére. A tőke utáni jövedelem a geoisták számára kiérdemelt jövedelemnek számít. Van a munka, bármilyen testi vagy szellemi erőfeszítés, amit az emberek végeznek. A munka utáni bevételt bérnek nevezzük, ami teljesen kiérdemelt jövedelem. Persze a legnagyobb járadék mindközül az, amit a helyért kérünk el másoktól. A geoizmus sarokköve egy olyan adórendszer, amiben ezt a járadékot érték visszanyeréssel teljesen eladóztatjuk, miközben a munkát nem adóztatjuk egyáltalán. Fizess azért, amit kapsz, fizessenek ki azért, amit adsz. A geoisták azt is vallják, hogy miután minden járadékot beszedett az állam, és abból kifizetett minden közszolgálatot, akkor a megmaradt pénzt szét kell osztani nemzeti osztalék formájában minden állampolgárnak. Avagy alapjövedelem. Szóval mi nem a geoizmus. Ez egy politikai közgazdasági ideológia, így biztos te is kísértésbe estél, hogy besorold, vagy balra, vagy jobbra. Valójában ez egy harmadik utas ideológia, ami nem illeszkedik be szépen az amúgy is elavult bal-jobb felosztásba. Tűnhet kommunizmusnak átszában, de a pénzükért ténylegesen megdolgozó vállalkozókkal a geoisták rendben vannak. Tűnhet kapitalistának is a geoista irány, de a geoisták módszeresen ellehetetlenítik azokat a monopóliumokat, amiktől olyan a kapitalizmus, amilyen. A geoisták fő szakpolitikai ajánlása az érték visszanyerés, ami azon kevés közgázos dolgok egyike, amiben a politikai spektrum teljes szélességében mindenki egyetért. Itt van Milton Friedman, Nobel-díjas közgazdász, aki baloldalisággal nem vádolható. And in my opinion, and this may come as a shock to some of you, the least bad tax is the property tax on the unimproved value of land, the Henry George argument from many, many years ago. Itt van egy másik Nobel-díjas, de már szociáldemokrata, Joseph Stiglitz. In the area of taxes, there's a long-standing principle called the Henry George principle, which is that you ought to tax factors which are in inelastic supply because they don't respond. The supply doesn't respond. Henry George focused on land, but really the real major source of income of inelastic revenues are natural resources. Taxing natural resources, the natural resources don't disappear. You have to make sure that there are incentives maybe to extract them, but the rents associated with the natural resources should be taxed, and our goal should be a tax of 100% or close to 100% on the rents associated with those natural resources. Akkor mi minden még a geoizmus? Erős környezetvédelem, hisz a geoisták számára a természet a gazdaság alapja. Kamatmentesen működő pénzrendszer. Olyan választási rendszer, amiben minden párt ugyanannyi esélyt kap, és minden választó elmondhatja az összes jelöltről a véleményét egy szavazólapon, megalkovás nélkül. Rugalmas álláspiac, ami visszaadja azt, ami mindennél értékesebb, a szabadidődet. És még sok más. Tehát dióhéjban. Ha egy vegyész dolgozni próbálna a periódusos rendszer ismerete nélkül, akkor senki nem csodálkozna, hogy az illető problémákba ütközne. Amikor kiépítettük a gazdaságunkat, akkor a politikusaink és a közgazdászaink egy része mégis átsiklott egy alapvető elem a föld fontossága fölött. Megoldásnak egy olyan rendszert javaslok, amiben kifizetnek azért, amit adtál, és fizetsz azért, amit kaptál. Ahhoz, hogy hazánk megismerhesse ezt a rendszert, érdekes és informatív videókat publikálok a jövőben,
Szóval kérlek, csatlakozz hozzám ebben a kalandban. Ha nem akarsz lemaradni, akkor iratkozz fel, és azt is tudod, hogy kivel érdemes megosztani ezt a videót.